Tavasszal és nyár elején a magyar konyha egyik kedvenc étele a tojásos nokedli fejes salátával, úgyhogy következzen ez a recept. Először is ki kell kavarni egy lágy nokedli tésztát, finom liszt. Ezt lehet variálni, van, aki csak liszt, só, tojás és vízzel készíti, van, aki tesz bele egy kicsi zsiradékot, vagy valamilyen zöld fűszert. Tradicionálisan nincs benne se vaj, se zsiradék, hanem csak a liszt, a só, tojás és víz. Egy nagy csipet só, ezt el is keverem. Ugye, ha kemény tésztát szeretnénk, akkor 10 deka liszthez egy emmes tojást rakunk. Viszont ezt lágy tésztára kell készíteni, tehát ahányszor 10 deka liszt, annyi tojást teszek bele, és vízzel beállítom a lágyságát. Mivel ez 30 dekagramm liszt, ezért hozzáadok 3 egész tojást, és mindjárt adok hozzá egy kis vizet is, hogy könnyebben kikeverjem. Akkor lesz igazán jó csomómentes a tésztánk, hogyha először kicsit jobban elkeverjük, tehát sűrűbbre készítjük a tésztát, mint ami a végeredmény lesz, mert sokkal könnyebb a csomókat akkor kikeverni belőle. Én szoktam pihentetni, mert kicsit megszívósodik, ruganyosabbá válik a tészta, hogyha hagyjuk pihenni. Amíg ez a tészta pihen, addig egyrészt előkészítem magát, az alapot, vagyis kisütöm egy pici sertészsírral higítva a apró kockára vágott szalonnát. A tojásos nokedli akkor finom, hogyha szaftos és nem szárítjuk ki. Kis zsiradék. És még erről is kisütjük a maradék zsírt. És most pedig fölaprítom még a szalonnát. És nem túl magas hőfokon kezdjük kiolvasztani a szalonnából a zsíradékot. Most közben itt forralnom kéne a vizet, de nem fér erre a picire ide, úgyhogy benne a nagy konyhában közben felforralom a vizet a nokedlinek, de először ezt ki kell sütni, hiszen majd a főző vízből egyből ebbe a zsiradékba szedem ki a megfőtt tésztát, nokedli tésztát. Ha bőréből kisült a zsiradék, akkor azt ki is vehetjük. De a pörcöt, azt benne hagyjuk, a szalonna pörcöt. Általában az ország nagyobbik felén a tojásos nokedlihez egy hideg, ecetes, sós, cukros lében áztatott fejes salátát adunk. A sváb részeken, mint ahonnan én is származom, jellemző a meleg öntött saláta a tojásos nokedlihez, ami hát régen levest és főzeléket is készítettek a salátából, szerintem a nagy rajongók még most is, akiknek a nagymamája ezt továbbvitte, ezt a tradíciót. Ez ugye egy picit hasonlít ehhez a meleg saláta leveshez, csak majd mutatom, nem szabad teljesen megrogyasztani a salátát, tehát még a torzsája ropogós kell, hogy maradjon. Na most kisült a szalonna zsír, úgyhogy ezt félrehúzom, és jöhet a helyére a víz, amiben kifőzöm a nokedlit. Természetesen sózzuk a vizet, és akkor jöhet a szaggatás. Ez változó, hogy ki mekkora nokedlit szeret, van, aki deszkáról, késsel egész nagy darabokra szaggatja nokedli tésztát, de ez egy ilyen általános méret, és sokkal gyorsabb is már a mai világban. tészta lehűti a forrásban lévő vizet, vissza fölforr,
feljönnek így a kis nokedlik a víz tetejére, és még 1 percig forraljuk, és utána már le is lehet szűrni egyből a szalonna zsírba, amit az előbb kisütöttünk. Gyorsan egy tálba felütjük a tojást, 6-tól 10 tojásig akármennyi jöhet rá, attól függ, hogy ki mennyire tojásosan szereti. Ez már ízlés kérdése. Újból fölforrt a tésztavíz, ilyenkor nagyon figyeljünk, mert egy pillanat alatt kifut. Úgyhogy gyorsan vissza is vettem alatta a hőt. A tojást szépen elkeverem. Egy picit ezt is sózom. Gyorsan kicseréljük a 2 edényt. Már a lecsöpögtetett, nem lemosott tésztát ide szedjük át a zsiradékra. Figyeljünk, hogy vizet ne tegyünk át. És amikor az egész tésztát bevonta a zsiradék, akkor fogjuk és ráöntjük a tojást. És el is zárjuk alatta. És a forró tészta és a forró edény pont annyira fogja hőkezelni a tojást, hogy még szaftos maradjon. És jöhet akkor az öntött saláta recept. Jöjjön ez a sváb meleg saláta recept, ezt is szalonnával kezdjük. Természetesen teszek alá egy pici zsiradékot is. Nem vágom apróra a szalonnát, mert ki fogom szedni belőle, csak az ízére van szükségünk. Sokaknak furcsa ez a meleg szalonnás saláta recept, viszont aki megkóstolja, hát 99%-ban rajongójává válik. Közben egészben már megmostam a salátát, de azért biztosra kell menni, és leveleire szedve is jól meg kell tisztítani. Teljesen leveleire szedem a friss salátát. Érdemes úgy előkészíteni, mert ide nagyon-nagyon ropogós salátára van szükség, hogy a forró zsiradékba forgatás után is ropogós maradjon. És ezt úgy tudjuk elérni, hogy ilyen nagyon-nagyon hideg vízbe áztatjuk. Lejjebb veszem egy picit és kiszedem a szalonnát. Az íze benne van. Ezt egyébként még rá lehet rakni a nokedlira is utána. Na és akkor most nem kell elszörnyűködni, ki kell próbálni. Cukor, és nem kevés, 2 nagy evőkanálnyi cukor nyugodtan jöhet bele. 1 pupos kanál só. Meg kell karamellizálni a cukrot, ami már olvad is. És egy jó házi ecet. Ez körte ecet, de bármilyen jó ecet jó hozzá. Borecet is. De itt ezen a vidéken őrség, göcsej, alma és körte ecetek a jellemzőek. Na most, mikor látom, hogy olvad a cukor, és ilyenkor megkeményedik a karamell, látszik, azt szépen föl is olvasztjuk. És nem baj, hogy még van 1-2 keményebb darab, lezárom, és amennyi víz rajta marad a salátán, azzal beleforgatom. Nem kell félni, nem fogja megégetni a kezünket.
Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.